Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit, az idő továbbra sem jó itt nálunk, de ti nektek eltelt egy újabb pár hét. János mindjárt megmondja, hogy most már 10 fokon van-e a hőmérséklete a talajnak. Most melegszik. Melegszik, hol tartunk? 19,6. 19,6. A mai adásban lesz velünk elektromos autó is egy Smart személyében, amilyet bevallom őszintén én még életemben nem láttam, de majd a fiúk bemutatják. Ellene pedig egy 2-es BMW fog érkezni, egy 2.35 benzines változat, ugye már tudjuk, hogy régen nem i, régen még i volt, de már nem i. Egy kis reklám és már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Urak! Én bevallottam a műsor elején, nekem fogalmam nincs ez micsoda. Tehát, hogy ha lenne ilyen autós újságírói licensz, azt most törném ketté. Ám már korábban ne aggódj. Jó, már nem lenne, mert már elvették volna, de ha még megmaradt volna, akkor most biztos, hogy ketté törném. Igazából sose adták ezt neked ki. Mondtam még egyszer, ha lenne ilyen, tehát hogy mit szólogatsz be? Mi ez? Azt látom, hogy Smart, mert be volt írva a listában, meg látom a logót. Igen, majd mondom. Hát de ott azt a logót néz. Igen. Brabus, azt ismerem. Azt ismerem, Brabus, azt ismerem. De nem úgy, de hogy a Ford, tehát, hogy Akkor már tudod. És úgy néz ki, mint egy mini, nem? mint egy autó. Na, Mi ez? komolyabban ez a Brabus. Ez ugye, most ez a... Előkeresem. Smart, #1 névre, tehát 2-1 a modellnév, és ez a Brabus kivitel gyakorlatilag. Ez egy Smart márkajelzés alatt árul, de Kínában gyártott autó. Egyébként közeli rokonságot mutat a Volvo EX30-al, és annak a legerősebb verziójával. Ugye ez is egy kétmotoros, teljesen elektromos meghajtású villanyautó, ugye 435 lóerő körül van, összkerékhajtás, ahogy mondtam, és ugye ők ezt Brabus néven árulják, de egyébként nagyon kis mókás, kicsit hosszabb, 10 centivel hosszabb, mint a Volvo márkatársa, meg hát teljesen más stílus így ránézésre. Az, hogy futóművileg milyen, az meg majd kiderül. Nagyon vicces a története, mert Ausztriából kaptuk ugyanattól a magyar úriembertől, aki már a Yetit is hozta nem olyan régen, és az egy meglepően jó eredményt hozott, és nagyon bízik benne, hogy majd ez is meg fogja futni azt, amit várunk tőle. János, mit várhatunk tőle? Egyébként a formája az Yetiste. Hát figyelj, igazából tehát nem túl nagy, viszont marhára erős, meg összkerekes, de én nem tudom, mit várhatunk tőle. Ugye, ha Brabus név alapján vársz tőle valamit, akkor sokat kéne, hogy várjunk tőle, de nem tudom, hogy egy ilyen elektromos kis autó mit tudhat itt kiautózni. Egyébként viszonylag jó állapotú gumik is vannak rajta. És Dunlop, mert azt mindig el szoktuk mondani, mostanában nem mi van. biztos, hogy előny, Made in China. Igen. Az is. Úgyhogy Rá van írva, nagyon durva. Nagyon durva, tényleg. érdekes, nem tudom, hogy ezt Magyarországon nem nagyon árulják. Hogy nem, egyáltalán nem. Hát nehogy nem nagyon, igen. Én a mobilán sokat láttam ilyeneket hirdetgettek. Igen? Aha, ott egész jó áron meg lehet venni ezt a #1. De ebből van gyengébb van is gyengébbeket, egyébként. az azt hiszem 272 ló. Igen, hát ugye az ugyanaz, mint az EX30, a hátsó kerekes verzió. És belőltem, az is ilyen vidám. Nagyon. Igazából ezt a minis feelinget, meg a régi smartos feelinget hozza. Kíváncsi vagyok, hogy egy ekkora nagy doboz mégis, hogy... Tök jó. Okay. Nekem szimpi. Nagyon kíváncsi vagyok én is, mert nem láttam még ilyet. Mit tud ez villanyban? Csaba dönt. Megyek. Megy be, fázik. A 2000-es évek elején azt tanulhattuk meg, hogy a Smart egy nagyon kicsi, cuki városi kisautó, amelyből idővel készült persze Brabus változat is, ami inkább vicces volt, mint igazán gyors. Sőt, létezett szintén nagyon gyors kicsi roadster verzió is, amellyel egyébként korábban már mentünk a lap timingban. Ahogy a Mininél, úgy a Smartnál is azt láthattuk, hogy az évek múlásával egyre nagyobb modellek jöttek, most pedig már eljutottunk oda, hogy a #1 már nem is annyira kicsi SUV, amely ráadásul teljesen elektromos. Sőt, ebből is van Brabus. Nem nagyon látni ilyeneket a magyar utakon,
és ezt a példányt is Ausztriából hozta egy lelkes laptiming néző. Hatalmas tágas kaszni, összkerékhajtás és elemi erő. Nagyjából ennyi mondható el első látásra, de vajon a versenypályán mit tud egy 428 lóerős doboz? Érdekesség, hogy elektromos autó létére nem ijesztően nagy az 1,9 tonnás tömege, illetve kérdés, hogy teljesen kikapcsolható-e belőle majd a menet stabilizáló elektronika. A fiúk nem annyira nagy rajongói a Dunlop gumiknak, de ezt a kocsit Dunlop Sport Max gumival hozták. Még egy meglepő adat, mielőtt mennénk vele. 3,9 másodperc alatt van 100-on. Halkan jegyzem meg, hogy az autónak akkora sikere volt a forgatáson, hogy az ebédszünetben Csapi autóztatott is egy pár embert. És a kocsi bírta? Tulaj srác mutogatta nekünk, hogy van benne Brabus mód, meg mindent lehet kikapcsolgatni, SP-t, van launch control, tehát hogy minden őrültséget beletettek. Mindjárt az lesz, hogy majd fogunk csodálkozni. Megnéztem, keret nélküli ajtó, tehát hogy amúgy menő. A kormány is úgy van megoldva, hogy a belseje műanyag, de a külseje az hasított valami alkantara cucc. Nagyon kis cekci. Nekem a fék egy kicsit furcsa, hogy ha már Brabus, akkor még nem egy több dugattyús. Aha. Csoda van rajta. Meg ugye átmérőben se azért a hatalmas az a tárcsa. De hát Sabi most behangolja rajta a Petőfi rádiót, meg minden egyebet. mindjárt végig kell nyomogatnia, ugye itt is a kijelzőn. Ugye be kell tenned a megfelelő módba. Ha ott vagy, akkor utána ki kell kapcsolni a ESP-t, be kell launch controlt, meg még valamit mutatom. Jesszus Mária, ennyi minden? Már jár? Vagy még nem jár? Jár, jó, jár. Ugye ez már az. De egyébként hátulról nagyon viccesen néz ki. Az egész forma nagyon jól néz ki, tehát hogy menő. És egyébként nem BYD és a lámpa hátul egy kicsit? Nekem Merc is. Merci, az is lehetne, igen, igazad van. És igen. ugye mivel a Smart a Mercinek a... És a rendszámot azt azért, azt látjátok, ugye? Tehát, hogy ez... Kb. Mindegy. Igen, hasonlít ugyanarra, mint ami a Yetin volt. Látszik, hogy átmászott egyikről a másikra. Kb. Mindegy. De ennek az autónak még jobban mutat a Numero One miatt. Igen. És kérdeztem, hogy nem volt-e komplikált megint Ausztriából eljönni vele, meg minden, és azt mondták, hogy 350 km-t eljön, 150 kW-tal lehet tölteni, úgyhogy no para. No para, no problémó. Na kérlek szépen, belehaladtam a villanyba. Cooper-ese, MG4, szerettük, 51.6. De hát azért azok ilyen 200 lóerőkhöz nem. Menjünk följebb. 50-en belül kéne tudnia? Hát szerintem igen. A I-Pace Jaguar 400, EV400, az 49.727 például. Ugye nagyobb, lóerő kb. Tehát, hogy akkor azért 50-en belül kéne menni. Belül, persze. Furcsán nagy a szélvédő, nem felfele, hogy a maga... De összességében meg tetszik a forma. Igen, azért, hogy... Icipicit lehetne laposabb, és ha megnézed, hol ül Csabi, tehát hogy tényleg lehetne a tetővonal lentebb egy picit. Eduard kiszállt, és nagyon tetszik neki, úgyhogy még egy ember, akit megvett az új Smart Numero One. Valószínűleg a rajtból el fog menni. Én úgy érzem. Hát így, hogy launch control, meg minden, meg összkerék, meg ennyi lóerő. Az eddigi 61-es rajtjainkhoz képest egy 82-re sikerült gyorsuljon. Aha. Mondom, van benne akarat. Van benne akarat, eltekerte maga alatt a földet. Igen. Ez jó. És figyelj, annyira nem szenved a kanyarokban sem. Igen. Na most Zsolti a drónnal menekület fölfelé. Ott is van benne akarat. De megindult, te jó ég. Egyébként elektromos autó rétére a rázóról is szépen jön le. Egész, igen, pont ezt akartam mondani, hogy eléggé, tehát a mozgásából a plusz súlyt, hogy elektromos nem nagyon látod, mert dobálgatja a hátulja. Itt volt egy elúszás. Igen. 105, tehát olyan átmeneti sebessége van, mint egy Giuliának vagy MPH 6-osnak, úgyhogy nem mondanám, hogy szégyent fog vallani.
Lehet, hogy kell nézni ebből egy hátsó kerekest? Milyen szépen behajigálja a kanyarba, Csabi. Itt már nem olyan bátran hajította. Kicsit billeg így. Igen. Ahogy a kacsacsőrű emlősre mondták régen, ilyen állat pedig nincs. Igen. 116. Állj oda, úgy nem fordult volna el. Az első kör ideje 48,855 ezred másodperc, az összidő 1 perc 33,108 ezred másodperc. Na most nem értem a kérdést. Hűha! Hát első körben a BYD Seal tulajdonosoknak mondanám, akik a 3.8-at vették meg, hogy hát annál egy kicsivel több mint 2 tizeddel gyorsabb, de Model 3 Long Range-nél, Model S85-nél, iPace-nél, Model X90-nél, i440-nél, Enyaq RS-nél, és akkor még csak az elektromos autókról beszélgettünk. Csaba, 48.855, ami önmagában is egy elképesztően jó idő, mert a prognosztizáció az volt, hogy ha 50-en belül megy, az már azért úgy jó. Nézegettük az időket, de mondtam, hogy éppen, hogy BYD Seal, de az a 3.8-nál is 2 tizeddel gyorsabb, de Plaid-nél, Model S85-nél, Model 3-nál, iPace Egyébként ez is 3 pont valamennyi. Igen, tudásilag. Marha jól nézett ki. Igen, és megmondom őszintén, még mentem is volna vele egy kört, mert annyira jó móka. Azt láttuk, hogy haigálod. Igen, és annyira adja magát, nagyon cuki. Jó, néha kicsit beletilt, sajnos, pedig egyébként elképesztően jó lenne. Meg ez a gumi is hát azért hozza, amit várunk egy Dunloptól. Jézus, igen. De folytasd nyugodtan. De egyébként nagyon jó volt. Én kifejezetten élveztem, bevallom neked. Annyira viccesen adja elő ezt az egészet. Arra figyelj, Jani, hogy azért elektromos autó, tehát a féktávon ne várjál, hogy megáll, mint a szög. Viszont azt nézegettük, hogy a kanyarban meg nem mutatta magát nehéz elektromos autónak. Nem, de féktávon érezni. Tehát ugyanúgy úgy éreztem, hogy hamar fékezek, de nem, éppen jó lett. Akartam mesélni egy nagyon szép Dunlopos sztorit. Na. Egyszer meghívtak nagyon sok évvel ezelőtt a Rábaringre egy ilyen Dunlop új sportgumi bemutatóra, ugye lehetett menni, és akkor úgy volt, hogy van a Dunlop, meg ugye a konkurencia, amit nem mondjuk el, hogy milyen. És ugye akarták igazolni, hogy a Dunloppal lehet egy ilyen slalom pályán, egy tök jó pályát egyébként építettek, hogy azzal lehet a leggyorsabban menni. És akkor jó, ment mindenki, és tényleg nagyon jó volt, és beültem, és akkor mentem egy másikkal a ilyen pályacsúcsot. És akkor mondta csávó, hogy nem lehet, menjek még egyszer a Dunloppal, mentem, akkor na jó, akkor menjek még megint a Michelin-nel, kiderült, ugye mentem, jó, akkor még jobb lett, és akkor mondták, hogy az hogy lehet, és akkor megmondtam nekik, hogy melyik márka. Melyik gumi, melyik? Csávó teljesen kész lett, plusz mondta, hogy azt lehetne, ha megkérhetnek, hogy sok ember nem látta, hogy ezt tényleg kommunikáljuk, hogy igazából nem a Dunlop volt a leggyorsabb. Azt akartam, hogy ők ezt bevállalták, azért fiúk voltak. Igen. Vagy csak rendezvényszervezők. És akkor mondták, hogy utána a Michelin-t ki kéne szedni a parkba, hogy az nem olyan konkurens, amit mutogatni kell. Óriási. Na melegíts egyet. Ez nagyon vicces volt. Nagyon menő. Ja, megnyomkodom neki ott a tutit. Én már láttam. Tessék? De nyomogathatsz. Ja, tudod? Fel vagyok készítve. Ja, bocs. Azt képzeld el, hogy 1,32-es a kanyargé, 0,91 a fékezés, 129 km/h átmenő. Az átmenő, igen. És tudtad magadat tartani, mert centire ugyanannyi a második körben is, ott viszont már 1,38 a kanyar. És 1,05 a fékezés. Ezek nagyon jó eredmények. Nagyon. Majdnem 130-at tudtál menni. Ki nem néznéd ebből a dobozból.
Jó, mondjuk egyébként a 48-as időhöz azért kell is haladni. Kell. Tehát az már nem jön ingyen. Nem, de tök jó megy. Azért nagyon élvezetes volt. Nagyon jó hang. Hozzátéve, hogy emlékszel, utcán teszteltük a Volvo-t, de az is nagyon tetszett. Ja, az a sima hátsó kerekes 272-es. Igen. De ez is baromi jól megy. Nagyon vicces eredmény, tényleg el vagyok ájulva. És esküszöm, olyan sportosan nézett ki kívülről, ahogy mentél vele. Tehát a kigyorsítások, ahogy kiértél, ahogy megmozdítottad a hátulját, tehát egyáltalán nem elektromos autós szenvedésnek tűnt. És hál' Istennek nem tiltott le mindig azonnal mindenről. Sőt, azt látszik, hogy a két kör között még a második körben nem, hogy Igen, lassultál volt. volna, hanem mégis van, amiben jobb eredményt értél el. És nem fújtat, nem prüszköl. Csak megy. Elképesztő. És 150 kW-tal lehet tölteni. Ja, és te 85-re, 82-re gyorsult az eddigi 62 helyett. Elindul kis mokányka. Azért egyébként, ha meg a másik oldalról nézzük, amit mondjuk a Plednél is elmondtunk, hogy egy ekkora idézőjelben pici dobozban 400 lóerő fölötti teljesítményt belerakni, az még megint nem egészséges. Hát és ugyanakkor megmondja a tulaj, hogy most jön majd a facelift, és akkor a hátsó motor erősebb lesz, 490 valahány lóerős lesz. És kell ez? Nem hát, minek kéne. János, darabosabban megy sokkal. Látványos, csak rohadt darabos. Igen. 107 neked, azt hiszem 105 volt, úgyhogy jól ért oda, de szerintem körülbelül 4-szer fordul a minden kanyarba. Amivel nincs baj, gyakorol, csak az nem a leggyorsabb. De egyébként nem az, hogy kell-e, nem, persze nyilván nem. Hát most egy ilyen autót megveszel egy családanyának, meg minden, és kiugrik alóla, mert véletlenül rálépett a gázra. Elég a hátsó kerék meghajtású. 270 lóerős. Még az is sok. Most jobb lett egyel a kanyarra. Jöjj! János állítólag majdnem vett egy ilyet. Hallottátok ezt a sztorit? Nem sokon múlt. Az első kör ideje 49,22 másodperc. 2 Az összidő 1 perc 33,832 másodperc. Ott viszont 7, tehát azért a másodikba kapott még 5 tizedet. De az első körben egész közel volt. Igen. Magyarul azért stabilis. Magyarul egyébként akkor stabilis. Így van. Ami megint egy nagy tanulság. Bár igen. Mostanában talán a tavalyi szezonban volt először az, hogy az elektromos autók... Nem mindegyik. Nem mindegyik, de már volt több olyan, ami nem esett tudta, vissza. Igen. Több pozitív hírünk is van, János. Az egyik, hogy kikaptál, az nem pozitív, de az nem számít. Arra számítottam. De nincs óriás visszaesés, mert konkrétan 2 tizedet kaptál csak az első körön. 7 tized lett 2 körön, 49-0-át tudtál menni, ami még önmagában még mindig megverné a szílt. Tehát pont azt a 2 tizedet kaptad meg, ami még elég volt. Azt néztem, hogy főleg az első körben picit azért darabosan fordultál, ilyen 2-3-szor fordultál be kanyarokba. Milyen volt az élmény? Hát ugye próbálgattam, a másodikban meg próbáltam ökörködni, de nem akarta. Úgy igazából nem akarja. Ez egy fél másodperces ökörködés volt, igen. Teszem hozzá. Nem, mert ugye a bejáraton egy nagyon finoman el lehet úsztatni a hátulját, viszont ugye ha túl nagy gázt adsz, akkor beleavatkozik, és akkor próbáltam, hogy lehet azzal a gázálással, hogy egy csúszva kiforduljon így keresztbe, de nem sikerült beletalálni igazából. Könyörögtem neki a végén már, hogy csúsz keresztbe, de nem. Az első kör kigyorsításán így sikerült. Hát igen, de az se volt azért egy jó. Viszont az, hogy egy újabb olyan elektromos autó, ami elméletileg azért köztetek nem vesztett teljesítményt, az nagyon pozitív hír. Igen. Alapvetően meg marha erős, meg minden. A fék az így gyalázat. Tehát, hogy ott minden, hiába szólt Csabi, mind a kétszer besokaltam. Tehát, hogy úgy vettük a sikánt, hogy így elmentem, és megkerültem a... Tehát, hogy operatőrt kívülről? Hát majdnem. Tehát nem csak úgy azt néztem, hogy lecsúszok a pályáról, vagy nem. És másodikra is, tehát ez a szomorú. Tehát, hogy rányomsz a fékre, és úgy lassul, de semmi. Tehát, hogy azon van mit fejleszteni, a Brabus még arra az egy áldozhatott volna, hogy az legyen benne, de amúgy nagyon vicces, meg nagyon játékos, meglepő minden szempontból a kocsi. Mondom, élveztem igazából. Kicsit ilyen dűlöngélős,
meg Csabi azt mondta, hogy főleg így előre hátra. hát azzal tudod kanyarolni, hogy kicsit meg, akkor betapad az eleje, és akkor így nagyon nagyot emel rajta gázatásra, és akkor hirtelen ortolóssá. Lehet, hogy egy olyan gumi, ami nagyobb erőt át tud vinni, azzal még jobban lehet játszani, igen, mert akkor ha ráterhelsz, akkor legalább elfordul jobban. A dánok kínálásában sem ez a legfényesebb csillag, valljuk be, ez a gumi. Tehát, hogy a tapadás, azt már amikor bejött Edu mellém a melegítőkörben mondtam, hogy hát a tapadást azt elfelejtett. Azt nem hoztuk el. Igen. Kanyar erőben vagy egy pici lemaradásban, ott ugye Csabinak volt 1.44-es értéke, neked 34 és 37 a két kör, viszont gyorsabb vagy az egyenesekben, mert van egy 128 nem is láttam meg. Volt egy 128-8, meg az első körödben. Ne nyomjad annyira. 129-77, tehát ott volt a fő baj. Ott az a plusz 2 km/h, az lehet, hogy már nem kellett ebből volna. Látszik, hogy később kezdett fékezni véletlenül. Én már rég kontráztam. Én még 4 nyomtam neki. Még mondtam is neki, hogy János, egy értéket nagyon megnyert, nem kellett volna, úgyhogy... Bátor vagy. Bátor vagy. Igen, nem vak, ez csak bátor. Igen. Annyi, hogy még aki jó, hogy mondtam, hogy hamar fékezzen, nem? Ugye benyomtam, hogy SPOF meg minden, de ugye beleavatkozik, és ott is szerintem az asztalosok csinálhatták, mert kalapácsként működik, tehát nem... Hát figyelj azért, hogyha egy jó G63-mal hasonlítod össze, ahhoz képest ez aztán már egy igen. Ez annyi, hogy ez megy. Hegedű művész. Igen. De mondom, nagyon jó autó. Nagyon tetszik. Váratlanul jó. Nagyon köszönjük, hogy érti után hoztad, és még egyszer gratulálunk hozzá, most kiszóltam itt a tulajnak. Nektek pedig köszönjük, hogy az első részt végignéztétek, és már is folytatjuk egy kis benzines BMW-vel. Külön köszönjük, ha a második felére is itt maradtak. Ha velünk maradtak a második felére, az nagyon-nagyon hálásak lennénk. Már is jövünk vissza. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Egyáltalán nem tudom, hogy kihez kell fordulni BMW ügyben, mert szerintem mindketten ismerik ezt a 2-es BMW-t. Csabi arcából ítélve, nyugodtan kérdezhetem tő is. 235, már nem így, ennyit tudok róla. Dehogy nem. Dehogy? Mit kell pontosan tudnunk? Ez egy tesztautó, azt tudom róla. Az. Ez a modell frissített 2-es Grand Coupé, ami is annak a legsportosabb M-Performance verzió, ugye 4 hengeres, 2 literes, turbo, benzines, 306 lóerő, vagy 300 lóerő, valami ilyesmi most. Most már nem i-nek hívják, de ez nem sokat változtat a lényegen. Ugye összkerékhajtású, viszont azért ez nem az az X-Drive, ami a hosszanti motoros autókban van, ugye alapvetően ez egy első kerékhajtású autó, amiből az összkerékhajtás ki lett alakítva. Egyébként nagyon szép, fiatalos, sportos kupéforma, nem tudom, mit szeretném még róla tudni. Ez nekem bemutatásilag elég volt. János, hova várhatjuk, vagy milyen ellenfeleket kell nekem néznem? Bárhova. Ugye mentünk 2-esekkel, csak ugye az majd elmondod a bemutatóban majd, hogy ugye az, hogy 2-es BMW az manapság egy ilyen őskáosz. Lehet tehát aktív van tourer is. aktív tourer, meg ugye van a másik 2-es, az, ami rendes kupé, az a hátsó kerekes platform, meg van ez. Ugye igazából ezt szerintem mentünk 135-tel talán, ugye annak a hosszított 4 ajtós változata. Oda kéne valahogy várni. Ugye most már 300 lóerő csak. Igen, azért 306 az a modell frissítés előtt volt. Igen, most már csak 300. De igazából nem hiszem, hogy az a 6 lóerő számít. Ha jól emlékszem, 4.9 alatt jó 100, amivel ez kerekes. Tehát, hogy amúgy úgy haladós kis autó, meg ugye pont a bemutatóján nem voltunk Tokajban, hogy jó pofa vele menni. De nem ez a legfényesebb csillag a BMW M-es kínálatában, az tuti. Csabi, te nyertél 2 körön, úgyhogy te döntesz, hogy ki fog ezzel kezdeni. Megyek én szívesen. Menjél, melegíts egyet. Ha az ember meghallja, hogy 2-es BMW, akkor szakmai vita helyett jobb, ha menekül a beszélgetésből, mert akkora útvesztőbe lehet belekerülni, amiből nehéz kijönni. Létezik 2-es kupé, ami egy klasszikus hátsókerekes kupé, a kínálat tetején a 460 lovas M2-vel. De 2-esnek hívják az egyterű aktív túrert is, ami alapvetően elsőkerekes platform, és természetesen nincsen belőle sportos példány, pedig biztos vicces lenne. Nálunk az 1-es BMW-re épülő 2-es Grand Coupé járt, ennek a kaszninak a csúcs verziójával, az M235-tel. Ez már a második generáció ebből a kaszniból.
Igen, a nevében nincs a végén az i, mert a BMW-nél valaki úgy gondolta, hogy az új modelleknek ez már nem kell, megtartják majd később az elektromos modelleknek. Ugye értitek? Ja, mi sem. Az M a számok előtt ugye azt jelenti, hogy ez egy M Performance modell, ami nem annyira durva sportkocsi, mint egy M2, de jóval sportosabb, mint egy hagyományos alapváltozat. Érdekesség, hogy míg a kétajtós kupéban az M240i soros 3 literes 6 hengeres turbós motor van 374 lóerővel, szigorúan hátsó kerékhajtással, addig az M235 csak egy soros 4 hengeres turbomotort kapott 300 lóerővel és 400 Nm-es nyomatékkal, persze összkerékhajtással. Az M240i-hez képest az is különbség, hogy abban a 8 fokozatú automataváltó van, míg ebben csak a 7 fokozatú dupla kuplungos választható, de a keményebb sportfutómű és a nagyobb fékek is benne vannak alapban. 4,9 másodperc alatt gyorsul 100-ra, 250 a vége, de talán a fiúknak fontosabb lesz, hogy nem annyira könnyű. Egyébként 1650 kg. Hát ez nem fog akkor átrajtolni. Azért az összkerékkel kíváncsi vagyok, nyilván olyat nem, de mondjuk, hogy azért egy ilyen 70 km/h el lehet vele érni. Azt hiszem úgy van, hogy 300 lóerő és 400 Nm-re. Aha. Viszonylag könnyen megnézhető számokra. 69, hogy betippeltem, hogy azért a 70-et el kéne érje. Ez tök jó. Figyelj, nem mozog ez rosszul. Ja nem, kicsi. Milyen a súlya egyébként, mert azt mondtátok, hogy azért ez játékos. Hát, hogy ez még ilyen vállalható súlyú autó, hát vagy azért... Azt hiszem 1500 valamennyi, de... Az se kevés. Furcsa nem, hogy a M235 az egy 4 hengeres... Igen. 2 literes. Az M240, ami meg alig más. Meg 6 hengeres, 3 literes. Hogy a lóerőben is... 150. Mostanában ez az átmeneti sebesség, ez nagyon beszorult. Lehet, hogy ellomlott a gép. Ja, ugyanezt kiről. Csak azt ugyanazt írja. Úgy jól mozogok. Teljesen. Nekem az volt a furcsa, hogy le kellett menni Tokajba. Mondjuk dízellel mentünk, azt hiszem, hogy annyira kellemes utazóautó volt. Nem egy nagy kocsi, de úgy nagyon kis kultúráltan működik. Ez nekem a Giuliahoz hasonló ilyen sleeper kör volt, hogy semmi nagy sztori, de biztos vagyok benne, hogy ettől még majd marha jó lesz az eredmény. Hát meglátjuk. Az első kör ideje 48,172 ezeret másodperc, az összidő 1 perc 31,471 ezeret másodperc. G20. Igen, ugyanaz. A 330i G20 előtt van minimálisan 1 és 2 körön is, de amit kértél az M135i, annál gyorsabb fél tizeddel. De azért megveri a becsövezett E92 M3-at, 550D-t, M440i-t, M440i Grand Coupé 2022-t. Azért marha sok izgalmas BMW-t is megver, ha csak márkán belül hasonlítok. 48-172, és pont azt nézegetjük, hogy nem bizony, és legközelebb hozzá egy 330i G20 van, 1 és 2 körön is, de Jani által betargetált M135i-nél pont egy fél tizeddel gyorsabb, úgyhogy tök jó eredmény. Egyébként ilyen nagyon kultúráltan tette a dolgát, én kicsit sleeper volt, nem látszott, igen, de tudtuk, hogy gyors. Belül is egyébként olyan szépen teszi a dolgát, csinál mindent, semmi váratlan nem történik, kellemesen feszes, de sehol se agresszív, olyan nagyon, nagyon könnyeden lehet vele menni egyébként, tehát hogy semmi váratlan nem történik, de olyan jól halad. Bent tök jó, hogy kicsit így puffog, vagy olyasmi hangja van,
a hangszóróból, de adja a szint hozzá, tehát hogy egyébként jó volt. Nyilván a hátulja full stabil, de azért úgy kigyorsításnál viszonylag semleges, nem tolja az elejét, a hátulja se csinál úgy semmi váratlant, úgyhogy nagyon kellemesen végig lehet venni. Ez úgy van, hogy ez az összkerék, ez nem hátulhajt többet, nem. Ez padlónál van 50-50. Nem, így van. Tehát, hogy... Ha versenyautóhoz akarom véletlenül hasonlítani, akkor fél tizeddel van egy 208 Rally 4 mögött, ami viszont igazi összehasonlítás, hogy mondjuk egy Mercedes A45 AMG-nél pedig egy tizeddel gyorsabb. Wow. Mondjuk az egy komoly. Mert azért teljesítményben ez igen, nem olyan sok. Nem igen. olyan. Úgyhogy ez szerintem egy tök jó idő. Nagyon. János. Jó. CLA-val nem mentünk? CLA-val is mentünk, keresem testvére, mire az, visszaérsz. Az konkrétan Az ez hasonló. a karosszéria forma. Mire visszaérsz, meg lesz. Ott volt egy CLA 35, amivel jót mentünk. Igen. Azt szerintem kb. Ez. Vigyázz az elejével, mert úgy látom, hogy azért Marja? hát valahogy fordulnia kell. A CLA 35 az 47.480, elmentél. A CLA 35 az egy 47.483, az egy nagyon jó eredmény, annál azért Annál 7 lassabb. tizeddel lassabb, igen. De azzal nagyon jót mentetek azzal a kocsival. Azért az a 69-hez képest még egy komolyabb javulás. Igen? Aha. Ó, az igen. Valami jobban eltalálta a rajtot, mint te, mert azért egy markánsan jobb eredmény, és az már azért pláne nagyon jó. Mondjuk ilyenkor látszik, hogy az összkerék mennyit számít. Szépen megy. De jó az átmenet, neked 105 volt, neki 108. Csű. Picit mindenhol még Akkor még lehet, tenni. hogy még jó lehet, lesz ez. ez. Azért kis gumihőmérséklet talán Az segített lehet, hogy neki. nem árt, igen. Mert a levegőhőmérséklet az nem változott, az továbbra is ez a 14-2. Persze, semmit. Hogy a hideg van, hogy az ami borzasztó. Kíváncsi vagyok. Első kör ideje 48,614 ezred másodperc. 5 hátrány. Az összidő Tényleg? 1 perc 32,284 ezred másodperc. Ott pedig 6, tehát a második köre az már nem volt rossz. A második körötök már majdnem egyforma. Hiába voltak jobbak a tempói, nekem egy picit darabosabbnak tűnt a köre. Érdekes. Minden tempód jobb volt, de nem kicsivel, például a rajt a 69-re 75, az átmeneti a 105-re 108, és mégis az első körön kaptál 5 tizedet, aztán még 1 tizedet. Kicsit nekem darabosabbnak tűnt a kör, pedig mondom, minden tempód jó, majd mindjárt meg lesz a telemetria érték, de milyen volt a kör? Én pont azt mondtam volna, hogy halálfolyósan ment végig az egész. A rajt azért lehetett, mert hogy valahogy rajtprogramot elő sikerült hívni, mert így... Nekem az nem volt. Igen, nekem Mondom, ott markáns volt a különbség, azért 6 felpumpálta magát, egy ideig néztem is, hogy miért nem indul el. És egyszer csak felpumpálta magát, és mint az őrülten indul. Aha. És akkor gondoltam, hogy Csabinál biztos nem volt, mert neki nem így indult el, úgyhogy azt éreztem is, hogy az marha jó. De utána is szerintem tök jól ment. Automatába hagytam, tehát olyan téren se változtattam.
igazából próbáltam az elejére figyelni, hogy ne daráljuk, mert azért egy picit ilyen ortolósabb is. Igen, hát azért mondom, ebbe a kanyarban többször is láttam itt előttünk, hogy azért egy kicsit nehezebben tudsz kimenni. Tehát hogy úgy nem akartam szénét terhelni az elejét, de nem éreztem úgy, hogy ez darabos lett volna. Furcsa. A telemetriából a Csabi körei már nálam vannak, az első körben 122.8, a másodikban 123.32 a maximális sebesség, tehát olyan nagy kérdés nincs, és 1.34 és 1.39 a kanyar G, ami egyébként ugye majdnem 1,4 G, az nem olyan rossz. nem. Fékezése 0.89, 0.87, tehát azok is jó értékek. Átlagos, csak azért várnám, hogy hát ha megérkezik Jánosé is, mert nagyon kíváncsi vagyok, hogy miután mindenhol jobb tempókat láttunk, hogy mi lehetett az a különbség. Bár mondjuk azért a második körötök már közel egyforma, tehát hogy ott azért nagy változás nincsen. Na, most már bele tudok nézni. 120,27, tehát 3 km/h lassabb a maxod. A fékezésed, gyorsításod ugyanaz, ez a 89 és 93. 1.34 a kanyar, az sem rossz, és 120-18. Tehát a különbség az főleg a tempóban van, de csak ott. Akkor valószínűleg hamarabb fékeztem. Érdekes. Igen, érdekes. Ezeket kell majd egymásra vetíteni, a kis telemetria értékeket. Jó kör volt. Jobb bejött a késői fékezés, igen. Most hamarabb fékeztem. Látod, összezavart a villany. A jövő. Alapvetően jól csinálod, csak másik autóba kell. Fordítva kéne, igen. Ezek voltunk mára, de kövessetek bennünket majd jövő héten, és akkor is lesz laptiming, addig is Insta, Facebook, YouTube. Tartsatok majd velünk jövő héten is. Sziasztok! A következő adásban a Cupra tulajok vagy a Cupra márkát szeretők örülhetnek, hiszen lesz velünk egy olyan Born, ami még nem volt, egy erősebb változat, ráadásul nagyon-nagyon jó gumival, megnézzük, hogy mit tud a villanyautó, és ellene pedig az új Magyarországon Győrbe gyártandó Terramar, abból is egy 265 lóerős verzió. Tartsatok velünk! Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.